A mai részben velük kettejükkel kell foglalkoznom. Ő igazából felajánlás, hogy is mondjam, megbízás LP Mobil által. Itt valami eléggé szét van csúszva. Ő pedig családtagtól érkezett, és nem tudom mennyire látszik, itt ragadnak a gombok. Hát, tudom, hogy bele lett borítva valami, úgyhogy őt szét kell szedni és kipucolni, őt pedig megnézni, mi újság vele. Továbbá szerintem kéne találnunk egy rendes fedelet, meg hát egy sticket cserélni. Úgyhogy mindegyiket szétszedjük, kipucoljuk, átnézzük, hogy mi újság, és ja, megcsináljuk őket. Te még gyorsan megnézzük, hogy működnek-e. Úgy hibátlanul működik, úgyhogy tényleg csak pucolni kell. Amit látom, egy nagyon picit drifttel, most nem tudom mennyire lehet látni, egy nagyon picit drifttel szerintem bele is ment folyadék. Megpróbálok bezoomolni, hogy látható legyen, a bal oldalit kell figyelni. Egy kicsikét nehezen áll vissza, de szerintem ez csak folyadék. Úgyhogy rendben van. Jött a másik. Úristen, ez még micro USB-s. Na, ez egy régebbi kiadás. Egy gyors kábelcsere. Driftelni, egy kicsikét a jobb oldali stick. De amúgy ő is rendben van. És nézzük meg, hogy a rezgés működik-e, mert szerintem ott lesz a... Aha, működik, de itt valami megmozdult, úgyhogy... Ja, szerintem maga a rezgő motor hát szakadt ki a helyéről, nem tudom, lejtették, mi a baja. De ja, orvosoljuk. Viszont, mivel tudom, hogy hozzá valószínűleg kell majd szereznem sticket, vagy nem tudom, lehet, hogy csak gumit rá, nem lehet úgy leszedni. Azt szerintem inkább le lett tépve. Inkább kezdünk a fehérre, mert tudom, hogy őt csak kipucolni kell. Úgyhogy lássunk is neki. Na most őt egy kicsikét furcsa szétszedni. Mondom ezt úgy, hogy elég sok mindent ugye szétszedtünk már. Utálom ezt, de a matrica alatt van az egyik csavar, amit ugye ki kell szednünk. Nem szeretem a matricákat leszedni. Lehet, hogy ez ilyen purist felfogás, de akkor is. A többi csavar pedig ez alatt a két oldalsó panel alatt lesz. Úgyhogy itt feszegetnünk kell. Tehát ugye ezeket a kis pöcköket kell kipattintani. De ezt öcsém... De ugye, ahogy láthatjuk is sikerült, anélkül, hogy bármit is tönkretettünk volna. Úgyhogy ezt még egyszer. És a csavarok itt fókusz. A csavarok itt rejtőznek alatta, meg ugye még itt. Úgyhogy még ezt is leszedjük. Aztán most valahogy úgy kéne leszednünk ezt a matricát, hogy vissza is tudjam rakni. Szépen óvatosan. Kéne egy csipesz.
Vagy nem? És ott van a kis rohadék. Elmetek T8-as csavarok. Ráadásul security csavarok, úgyhogy ez a nagyon speckó fej kell hozzá. Gyakorlatilag igen. Mindjárt mutatom, hogy miért különleges. Ugyanis a közepén a csavarnak van egy kis security bit, és olyan fejet kell használni, amiben van mélyedés. Másképpen nem fogod tudni kitekerni. Csak hogy még idegesítőbb legyen. Na most ezek a csavarok nem mindig sikerülnek ugyanarra a méretre, és ugyanolyan jó pozícióba. Például amikor a fejhallgatómba cseréltem az akkumulátort, az egyik csavarnak egy kicsikét el volt csúszva, valószínűleg szarul gyártották le, el volt csúszva a közepében ez a kis security bit, az Istenért nem lehetett kiszedni belőle. Ott elég félő volt, és szét is húzom a csavart. De, ja. Amint kint van ez az 5 darab csavar, simán csak le lehet emelni a hátulját, és akkor itt láthatjuk a többi részét a dolgoknak. Na most innen még nem látok úgymond sérülést. De ja, úgyhogy szépen bontjuk tovább. Ó, ott egy bogárka. Hello! Megzavartuk? Na, bogárkát evakuáltuk. Remélhetőleg több nincsen belőle. Nem szeretjük a bogarakat a különböző konzolokban. Na most ez a kontroller valószínűleg azért lehetett benne bogár, ugyanis nagyon régóta nem volt használva. Egy bizonyos, nem tudom kicsoda, azt az infót kaptam, hogy egy okos Tony elmondta, hogy ezt már nem lehet javítani. Jó. Na most azon kívül, hogy beleborult egy kis tea, szerintem nem lesz probléma. Aztán elméletek úgy kéne tovább haladnunk, hogy itt a két, inkább zoomolok, itt a két wifi antennának a csatlakozóját lepattintjuk. Vagy a körmem esik le előbb, vagy az antenna, de szerintem inkább az antennának kéne. Szóval ahhoz, hogy rendesen át tudjam mosni, őket is le kell forrasztanunk. Úgyhogy jól jegyezzük meg, szürke felül, fekete alul, másiknál piros felül, fekete alul, és forrasszunk. Na. És elméletileg most már őket szétválaszthatjuk. De úgyis megy minden szépen fürdeni. A board úgy tűnik, hogy egész jó. De őket rendesen ki kell pucolni. Ők bizony ragadnak. Ugye itt még van 3-4 csavar, amit ki kell szednünk.
Milyen érdekes kis mágnes elkapta itt a csavarunkat. Ja, de ő is kint van. Uff, na ő még ragad. Ő is eléggé ragad. Nem akarja elengedni. Ja. Próbáltam az előbb nem eltörni. Nem tudom, hogyan akar lejönni, vagy hogyan nem. Valahogy leszedjük őket is. Csak próbálom nem széttörni az egészet. Na, végre megadta magát. És így akkor már a gombok is le tudnak jönni. Mondom, le tudnak jönni. Le tudnának, csak nem akarnak. Na, legalább ő kijött. Kis pici gomb, nehogy elhagyjuk. Érdekes. Na. Szeretném azért őket is leszedni, hogy az egészet át tudjam mosni. És ugye ezekben is van rezgőmotor, úgyhogy őket nem nagyon kéne folyadékba tenni. Úgyhogy valahogy leszedjük. Azt nem tudom, hogy hogyan. Hát sikerült nem felvenni az utolsó lépéseket, ahol leszettem a rezgőmotorokat, meg ezeket a kisebb rezgőmotorokat ugye a triggerekből. Iszonyat amatőr hibák. A lényeg, hogy 2 darab T6-os csavar volt ezekben is. Szerettem volna azt, hogy inkább lepattintom az egészet egybe, úgy tisztább és egyszerűbb lett volna, és be kell áztatnom az egész vázat. Nem tudom, hogy miért van ennyire egyébként túl bonyolítva ez az egész kontroller, de hát olyan, amilyen. A lényeg az, hogy most, hogy lekerült róla minden, fogjuk az összes műanyag meg gumi alkatrészt, ami nincsen elektronika. Aztán csinálunk egy kis meleg vizes szappanfürdőt, és beáztatjuk. Aztán lesikáljuk. Úgyhogy pillanat.
Szóval, most, hogy valamennyire össze van rakva, még nem rakom vissza az oldalát, meg a matricát, amit szépen elmentettem, elraktam, próbáltam megmenteni. Tehát miatt még összeraknám, és azt mondanám, hogy kész van. Gyorsan még letesztelem, hát ha szét kell még szedni, de szerintem nagyjából mindent sikerült rendesen visszarakni és megtisztítani. Egy pillanat, letesztelem és összerakjuk. Nem is driftelünk, és most teszteljük le. Aha, a rezgés is működik. Jó lesz, nagyon tökéletesen összeraktuk, úgyhogy felrakom rá az oldalát meg a hátulját, és lehet újra használni, ugyanis végre nem ragadnak a gombok. Ennyi. Közben a matricát is szépen visszaraktam. Alig észrevehető, hogy le volt szedve, legalábbis remélem. A lényeg, hogy másképpen nem tudtuk megjavítani itt a dolgokat, ezt mindenképpen le kellett szedni. De jó. És kész is vagyunk. Teljes szervizelés. Jöhet a másik. Úgyhogy nézzük a másikat, hogy mi zörög benne. Ugye ez még egy régebbi kiadás, még micro USB van, és elég retkes, így valószínűleg őt is teljesen szét kell szednünk. Úristen. Nem akarom tudni, inkább csak szétszedem, és kezet mosunk. Ahogy nézem, ez lehet, hogy már volt szétszedve. Mert itt már fel volt húzva a matrica. Tehát, hogy ezt már valaki felszedte, mert alatta is retkes. Vagy legalábbis próbálta. Szóval kíváncsi vagyok tényleg, hogy mi zörög benne.
Ah, ja, itt van egy kisebb sérülés is már. Ezt is majd meg kell javítanunk. De ahogy nézem, ő az, akinek elég rossz hangja volt. Nagyon inkább kezet mostam. Még miatt neki elforrasztani. Ja, ez egy nagyon-nagyon az elején készülhetett modell, ugyanis nagyon gagyi még a PCB, vagy nyák. Na mindegy. Viszont azt hiszem, hogy ezzel itt meg is állunk, ugyanis ehhez kell szereznem alkatrészt. Ezt nem fogom csak úgy tudni megcsinálni. Ezt tényleg pótolni kell, mert most ezt, hogyha megragasztom, ez nem tudom meddig fogja bírni. Meg ahogy nézem, ezt már próbálták forrasztani is. Tehát ez már több sebből vérzik. De nem baj, legalább ilyet is láttunk. Úgyhogy szerintem egy következő részben erre a kontrollerre még visszatérünk. Ja. Közben azért letakarítottam mindent, és ő is lemosásra került. Viszont ugye vele addig nem tudok haladni, amíg nem jön alkatrész. Most tüzetesebben átnéztem ugye minden darabot, hogy biztosan tudjam, mit kell rendelnem, és én őt inkább nem próbálom meg megragasztani. Látszik, hogy egyszer már elengedte magát. Szóval rá még visszatérünk majd egy következő részben, viszont senki ne csüggedjen. Nagyon-nagyon sokan küldtetek nekem konzolt, laptopot, még videokártyát is javításra. Igen, ezeken dolgozom. Itt ténylegesen csak azt tart minket vissza a haladásban, hogy mikor találok, vagyis mikor érkezik meg cserealkatrész. Például kaptam PSP-t, 1000-es PSP, kell hozzá egy donor, ugyanis táphibás. Ezt tudtuk előre is, hogy nem kapcsol be. A lényeg az, hogy arra is várok. A DS Lite-hoz még mindig nem találok fehérházat. Itt, haha, fehérház. Másik színű cserét találtam,
ez se teljesen ideális. Erre is valamit ki kell találnom, ugyanis igen, tehát a projektek ezért állnak ennyi ideig. Laptopot is kaptam, nem egy darabot. Itt is igazából csak azt tart vissza, hogy meddig tart a posta, meddig tart megtalálni. Viszont, ugye ígértem egy sorsolást, ezt most a képernyőn mutatom. És akkor így szeretnék Dánielnek gratulálni, írni fogok kommentet, aztán valószínűleg e-mailben beszélünk. Gratulálok a PS2-höz, remélem, hogy jó hasznát veszed majd, és aki nem nyert, ne csüggedjen, ugyanis találtam egy másikat is, körülbelül pontosan ugyanannyiért, ugyanazzal a hibával. Rá is vissza fogunk térni, úgyhogy szerintem a következő valamelyik részben szintén lesz esélyetek megnyerni a PS2-t. Pofátlan áron találtam őt is. Úgyhogy haladunk tovább, remélhetőleg hamarosan utolérem magamat. Most már minden kategorizálva van, úton van egy-két dolog. Remélhetőleg nagyon hamarosan tudom folytatni, itt most már ténylegesen az összeszerelésekkel, hogy visszajutathassam a nézőknek a dolgaikat. Szegény Puszedinek is mióta itt van már a Switch Lite-ja. Köszönöm a türelmeteket. Senki nem lett elfelejtve, minden folyamatban van, minden készül a háttérben. Viszont a mai részben ennyi. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma is velem voltatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok!